Sziasztok, akkor part 1 és mennek suliba, szóval kezdjük is. Úristen, már 7 óra van. Fel kell keltenem anyáikat. Mindjárt elkések. Léla már biztos, hogy kint vár. Gyorsan felöltözök. Mit vegyek fel? Jó lesz ez. Ez tökéletes. Jól van, akkor fogjuk meg a táskámat, és menjünk is. Felkeltem tesót. Te már felkeltél, ezt nem is tudtam. Felkeltem, menjünk le, és kérdezd meg anyáikat, mert szerintem még nem keltek fel. Rendben, csukd be az ajtót. Oké, te menj a kajákhoz, és csinálj valami reggelit. Én addig felébreztem anyáikat. Rendben. Anya, apa, keljetek már fel. 7 óra van, el fogok késni a suliból. Bocsi kicsim, csak elaludtunk. Tegnap apukád nagyon idegesítő volt. És egész végig játszani kellett vele. Jó reggelt. Csinálom a reggelit. Anya, te addig öltöz fel, és apa, te is. Jól van, azt egész szendvicset kapjátok be, és menjetek a suliba. Léna már biztos kint vár téged. Igen, megyek. Szia, Csajci, menjünk akkor a suliba. Rendben. Miért nézed annyira? Jacket. Ja, csak oda elgomboltam. Totálisan belezogtál, ugye? Jó, egy kicsit. Csináljuk nektek egy randit? Nem kell. Nem fújjon fel ilyen dolgokat. Rendben. Jó reggel, gyerekek. Akkor kezdjük is az órát. Ez itt a geometria. Csing-ling-ling-ling. De jó, hogy vége lett az órának. Mi lesz a következő óránk? Szerintem testnevelés. Jó, akkor menjünk átöltözni. Várj, mi pompomlányok vagyunk. Mi nekünk nem testi óránk lesz, hanem edzenünk kell. Tudod, jövő héten lesz a meccs, és elő kell adnunk a táncot. Ja, tényleg, akkor vegyük fel a pompom cuccot. Rendben. Lányok, én is itt vagyok, menjünk. Jó. Oké, szóval te leszel a fő, szóval igazából neked nem kell pompom, mivel te fogsz táncolni, meg ugrálni. Ja, szóval mindent te csinálsz. Mi csak háttértáncosok leszünk, menni fog, ugye? Hát, igazság szerint ez az első fellépésem, hogy én vagyok, de persze. 2-ben majd folytatjuk. Sziasztok!